Tanácskoztak a civilek, Szegeden találkoztak az ország demokratikus civil szervezeteinek képviselői és a demonstrációk szervezői. Nagyjából 50-en jöttek össze a városban működő közhasznáért mozgalom rendezvényére. Az ország minden részéről érkeztek, ott voltak a nagy fővárosi tüntetések szervezői és szónokai is. A nap végére meghatározták a mozgalom alapelveit és elfogadták a célkitűzéseket. A vendéglátó szegedi mozgalom a legtöbb megjelent szervezethez hasonlóan a netadó elleni tüntetésekkel egy időben kezdett demonstrációkat szervezni. Tavaly decemberben vetődött fel a szervezők közötti kommunikáció elindítása érdekében egy ilyen gyűlés megszervezése. Már 2 hete pörgünk ezen a témán, civilek vagyunk, nagyon esetlegesek, igyekszünk a lehetőségeinkhez képest a maximumot produkálni, és hát azzal, hogy már eljöttek ennyien, már ezzel azt hiszem sikeresnek mondhatjuk ezt a találkozót. A mai találkozón vidéki és fővárosi demonstráció szervezők és ellenzéki mozgalmak képviselői próbálták meghatározni a szerveződés feladatait. A megbeszélésen több ismert ellenzéki személyiség is megjelent. A DEKA kezdeményezői kértek fel, hogy képviseljük itt ma őket. Harmad magammal érkeztem, és én azt gondolom, hogy minden ilyen kezdeményezést civil oldalról látni kell, érezni kell, mert, és ezt próbáltam itt a felszólalásban is elmondani, virágozzék minden virág, és úgy kell nekünk működnünk demokratáknak, hogy mindenki játszon a saját hangszerén, és ez a hangszer aztán álljon össze egy nagy koncerté. Nagyon bízom benne, hogy itt a demokratikus ellenzék új arculata kialakulhat, hogy végre legyen Magyarországon egy új demokratikus erő, mert ugyebár a jelenlegi választható rendszerben nem igazán lehet gondolkodni, ugyebár a volt korábbi pártoknak nekem egyikkel sincsen túl sok jó bizodalmam, vagy túl sok bizodalmam nincsen feléjük. Az első vándorgyűlésen beszéltek a vidéki szervezetek feladatairól és szerepükről az Orbáni rendszer lebontásában. A résztvevők megállapodtak abban is, hogy legközelebb Miskolcon találkoznak. Azon a